Most kérem szépen teszteljük az új Insta360 X6-ot. Miközben vezetek, és van egy kis szélza is, mert le van engedve az ablak, és még zene is megy. Kíváncsi vagyok, hogy mennyire hallható a hangom. Illetve azt látom már a képen, hogy túl van exponálva a külső rész, úgyhogy mindjárt visszatérek. Na, így már jobb lesz. Kíváncsi leszek, hogy ebből a nézetből egyébként mennyire jó ez a felvétel. Igen, még nem tudom hova rögzíteni a kocsiban. Igazából tegnap óta van meg a kamera, úgyhogy ez majd még kitalálás alatt van. Illetve lesz. Azt még ki kell találnom, hogy hogyan rögzítem az autóban. De egyelőre sokkal izgalmasabb kérdés, hogy milyen lesz ennek a minősége. Az X5-tel nem voltam teljesen megelégedve, ezért is váltottam az X6-ra. Az meg hamarosan kiderül, hogy ezzel milyen elégedett leszek. Kicsit feljött visszük nektek. Izgalmas. Megyünk fel a Rákóczi hídra, ami nekem mindig is lágymányos híd fog maradni. Még mindig nem tökéletes itt az út, de most már legalább 2 sáv járható. Nagyon sokáig egyre volt szűkítve, és iszonyat nagy dugók alakultak itt ki. Egyébként, ha szeretnétek egy korrekt review-t az Insta360 X6-ról, akkor jelezzétek ezt kommentben, és igyekszem egy abszolút kamerára fókuszáló videót intézni nektek. Mi a fene? Budafoki út felüli felhajtót úgy nézem teljesen lezárták. Ez nekem új. Kicsit nehéz egy kézzel váltani, meg ezt a kamerát is kezelni. És még figyelni is, de semmi gond. Mindezt teljesen biztonságosan teszem, mert a figyelmünk 90%-át a vezetésre fókuszálom. De ezt semmiképp sem muszáj utánam csinálni. Nem követendő példa. Köszi, hogy kicsit is sietsz. És meg is érkeztünk, mondjuk ide.
Kicsit korrigáljuk. És a meleg egyszerű lesz. Na jó, ehhez most leteszlek titeket. Na, meg is érkeztünk. Remélem élveztétek a kis bemutatót. Legközelebb folytatjuk.